Ha szigorúan becsületes akarok maradni önmagammal szemben, és ugyan kivel legyen szigorú az ember, ha nem elsősorban önmagával, akkor azt kell mondanom, hogy katonaszakevény lettem. Mert a háború még tartott, és engem nem szerelt le senki, még csak nem is szabadságolt. Hadifogságba se kerültem. Egyszerűen otthagytam az egészet, és ezzel megszegtem az eskümet, amit hazámnak és fellebbvalóimnak tettem volt. Ez a 3. napon történt, hogy ott feküdtem a tisztáson. Földél nem volt fölöttünk, még csak egy sátor sem. A százados úr néhány emberrel összerót valami kalibát, s a súlyosabb betegeket bezsúfolta oda. De az én lövéseim nem voltak veszedelmesek, s így nekem már nem jutott hely a födél alatt. Többen hevertünk ott a gyepen, összebújva, hogy beszélgetni tudjunk. És a 3. napon megerett ránk az eső. A százados úr kijött hozzánk az esőbe, megnézte még egyszer a sebeinket, aztán azt mondta: ti legjobban tennétek, ha elmennétek haza. Ki hova való? Ott jobban megkurálhatjátok magatokat, mint itt, s ki tudja, talán szükség is van reátok otthon. Mi összenéztünk, s valaki megkérdezte: szabadságot kapunk a százados úrtól? Az ránézett a kérdőre, és megcsóválta a fejét. Hát még mindig nem tudtok a magatok lábán járni. A háború elveszett. Erdélyben bent van az orosz, mit akartok még? S a zászlóalj, hördült föl valaki, az ezred? A százados vállat vont. Mit tudom én? Alattunk a Marosvölgyben oroszok vannak már. Bármikor ránk bukkanhatnak, s akkor hadifoglyok vagyunk, mint annyian. Akkor jöhettek velem Szibériába. De tőlem csináljatok, amit akartok. Én csak tanácsot adtam. Azzal ott hagyott bennünket az esőben. Szótlanul ültünk, és nem mertünk egymás arcára nézni. Az eső hullott. Apró szemű, hideg eső volt, őszi eső. Áztunk, és nem mertünk egymás arcába nézni, hogy ne kelljen meglássuk egymás szemében a saját gondolatainkat. Az Úristen se tudja már, hogy mit cselekszünk. Nyögött föl valaki egy idő múlva, és nem mert rá felelni senki. Csak sok-sok idő után morogta valaki. Elhiszem, mégis a kommunistáknak lesz igazuk, s nincsen Isten. Nincsen Isten, kavargott, mert az elsóhajtott szó belénk tépett, és véresre szaggatott valamit bennünk. De hallgattunk, és vedlettük a kétséget és a keserűséget, ami elborította körülöttünk a világot. Az eső esett, lucskosra áztatta egyenruhánkat, bőrünkön éreztük a nyírkos őszi magányt, és azt, hogy nincsen Isten. Aztán 2 ember szó nélkül felállt, és elindult az erdő felé. Valamennyien utánok néztünk, amíg el nem nyelte őket az eső, s a fák. És éreztük, hogy nem lehet tenni semmit. Összetalálkozott a tekintetünk, valamennyiünké, és egyszerre tápászkodtunk föl mind. Valaki sóhajtott. Hát, így végezzük, lám. Hát így, gondoltuk valamennyien magunkban, és felsóhajtottunk hozzá. Hát így, ki hitte volna? Aztán megindultunk mi is az erdő felé, és lábunk alatt szortyogott a gyep, és nem néztünk egymásra, csak az ázott őszi gyepet néztük a lábunk alatt. Aztán a gerinceken rendre elváltunk egymástól. Nem is váltunk el, csak elszakadoztunk, mint az olyanok, akiknek nincsen több közük egymáshoz, és restelik a búcsúszót. Mire a falu fölé értem, késő este volt már. Magamra maradva álltam a lisztes gerincém, és néztem alá a völgybe, ahol hallani lehetett a marost, és látni lehetett a pislogó kicsi fényeket, amikkel a falu virrasztotta az őszt és az esőt. Különös érzés volt ott állni fönt a hegyen, és figyelni a falura. Sebesülten, fegyvertelenül, szakadt katonaruhában, egy vesztett háborúval a vállaimon. Néha gépkocsik dübörögtek végig a völgyön, fénykévéjük megvilágított egy-egy darabot a Maros partjából, és én tudtam, hogy azok, akik azokon a gépkocsikon ülnek, földszínű egyenruhát hordanak, azt a bizonyos egyenruhát. Nyugat felől néha ágyúszó hallatszott tompán és messziről már, és én próbáltam fölbecsülni a távolságot, amit a hang átívelt az eső csöndjén, és azt gondoltam, szász régen, vásárhely. Aztán leereszkedtem a faluba. Már csak itt-ott égett fény az ablakokban.
és olyan csönd volt, hogy fázni lehetett tőle. Kutya sem ugatott, mint ha kivesztek volna mind a kutyák a faluból. Egy ablakon benéztem, ahol égett a lámpa. Ismertem a családot, amelyik ott lakott, az ember napszámosa volt a fűrésztelepnek. A szűk kis szoba közepén ravatalon kiterítve feküdt az asszony, a napszámos felesége. Egy anyóka kuporgott virrasztva a ravatal lábánál, és a szája mozgott, mint aki imát mormol, vagy átkozódik. Az ágyon 2 gyermek aludt. Tovább mentem. Idébb egy másik házablaka is világos volt, s benéztem oda is. Halottat virrasztottak, s egy leány volt a halott. És halottat virrasztottak a 3. és a 4. házban is, és mind leányok meg asszonyok voltak a halottak, s a virrasztók vének, akiknek úgy mozgott a szájuk hang nélkül a ravatal mellett, mint aki imát mormol, vagy átkozódik. Rettenetes volt. Árkokon szöktem át, és kerítéseken másztam keresztül, hogy benézhessek az ablakokon, ahol égett a fény, és sehol egy kutya meg nem ugatott, sehol rám nem kiabált a gazda, akárha egy halott falut jártam volna, ahol már csak ravatalok maradtak, és virrasztók a ravatalok lábánál. Aztán föltűnt Durdukásék háza, és annak is világos volt az ablaka. Julika, szorult össze bennem a rémület, és az ablakhoz szaladtam. De ott bent nem volt ravatal. Egy asztal volt, és az asztalon bor, és az asztal körül emberek. A gerendáról közéjük lógott a lámpa, és láthattam tisztán az arcokat. Ott ült az öreg Durdukás és a fiatal Durdukás, mind a 2 román nemzeti ruhában, és a kezükben egy-egy pohár. És ott ült még 3 ember, és azoknak is pohár volt a kezükben, és ittak, és nagyokat röhögtek. És azon a 3 emberen egyenruha volt, olyan színű, mint az enyém, és mégis más. Azok ott bent román katonák voltak. Néhány percig álltam az ablak előtt, de Julikát nem láttam sehol. Pedig szerettem volna szót váltani vele, megtudni, hogy mi volt, hogyan volt, de bent katonák ültek, ellenséges katonák, és Julikát nem láttam sehol. Aztán egyszerre csak kinyílt a belső szoba ajtaja, és az ajtó sötétjéből kilépett még egy ember. Egy testes, kövér ember. A torkomat összeszorította újra valami. Az emberen az a bizonyos egyenruha volt, az a bizonyos. Orosz katona volt. Tiszt lehetett, vagy talán altiszt. Oda lépett az asztalhoz, fölvett egy poharat, szólt valamit és ivott. Arca vörös volt, szemek kidülledő, zubbonya kigombolva. Másik 3 harsányan nevetni kezdett, és az egyik közülük megveregette a fiatal Durdukás vállát, és mondott neki valamit. Durdukás arca kivörösödött, aztán a poharához nyúlt, és szó nélkül ivott. Én a félig nyitva hagyott ajtó sötétjére meredtem, és a kezem ökölbe szorult. És tudtam, hogy ott a sötét szobában Julika van. Néhány pillanatig még ott álltam az ablak előtt, mintha odaragadt volna a lábam. Még láttam, hogy az egyik román katona felkelt az asztaltól, és csúnya vigyorgással az arcán megindult a nyitva hagyott ajtó felé. A sógorom felugrott, és elébe akart állani, de a másik 2 lenyomta a székre, és röhögve öntötték a szájába a bort. Öreg Durdukás szomorúan lógó fejjel nézett maga elé, az orosz szétvetett lábakkal állt és röhögött, és a sötét szoba ajtaja lassan becsukódott a román katona mögött. Nem bírtam tovább. Szinte futva indultam ki a pokollá lett faluból, föl a belcsújba. Félelmetes, különös éjszaka volt. Hold nem világított. Esett az eső. Az ég fekete volt, és úgy éreztem, hogy a tarkomra nehezedik. Komor volt a patak zúgása is, és vize feketén hömpölygött tova a kushadó kövek között. Feketék voltak a fák is, 2 oldalon, s úgy állottak ott, mintha valami rettenetes titkokról tudtak volna. Az eső kopogott rajtuk, és ők némák voltak mégis. A fák. És valahol bagyok szóltak. És nem úgy szóltak, mint máskor. Nem úgy. Nem tudom megmondani, hogy mi volt abban az éjszakában, de volt valami. Ami megszorította a torkomat, és amitől a szívem alig mert verni, és amitől a lábaim szinte futva vittek fölfele, remegve és futva. A sziklák fenyegetően meredtek föl a patak 2 oldalán, és az erdő tele volt titokzatos nesszel, borzalmas tudásnak neszével, és én futottam, és a szívem a torkomban vert, és izzadtság csurgott végig a testemen, és a fogaim vacogtak mégis. Aztán ott voltam. Az eső nem esett már,
Csönd volt, csak a fák csöpörögtek halkan, és a fák között megállt a köd. Kiléptem a tisztásra, és a tisztás sötét volt. Nem égett lámpa. Minek is égne, hiszen késő van, nyugtattam meg magamban a fölvacogó félelmet, és mentem fölfelé a tisztáson, és szemem a sötétség mögött a ház ismert vonalait kereste. És akkor egyszerre megéreztem a szagot. Azt a bizonyos szagot, amikor megszelesedett fára és kihűlt hamura harmat hull, vagy esik eső. Azt a kesernyi és holt szagot, amit kihűlt tüzek párologtatnak magukból őszi esők után, nyírkos éjszakákon. És meg kellett állnom, mert a lábaim reszketni kezdtek, és nem akartak engedelmeskedni. Aztán nagyon lassan közelebb mentem a szaghoz, és aztán ott álltam egy sötét, fekete halom előtt, és tudtam, hogy az a fekete halom valamikor a házam volt. Csak álltam, és néhány percig nem gondoltam semmire. Néztem az éjszaka csöndjében azt a szörnyűséges halmot, az egymásra hullott üszkös gerendákat, a hamut és a pernyét, és a lelkem megtelt azzal a keserű szaggal, amit az üszkös gerendák árasztottak, azzal az elhagyatott árvaszaggal, és én leültem a földre, és a fejemet két tenyerembe fogtam, és arra gondoltam, hogy igaza volt annak, aki azt mondta, nincsen Isten. Mert nincs többé Isten, nincs többé. Volt, de már nincs. Lelőtték, fölégették, szétágyúzták, nincs, semmi sincs, a világ befejeződött. Csönd volt, ültem a földön. A föld nyírkos volt és elhagyott. És arra gondoltam, hogy milyen szépen sütött a nap, amikor a fatörzseket ácsoltam a házhoz, és milyen jó meleg illata volt a frissen ácsolt fának. És a virágokra gondoltam, amik akkor nyílottak, amikor Anikót először lehoztam ide megnézni az épülőházat. És arra gondoltam, amikor olyan bolondul kergetőztünk azon a napon, és a vízre gondoltam, a forrás vizére, ahogy az Anikó bőrén csillogott. Sok mindenre gondoltam még, aztán egy szél jött az erdőn fölfelé, és az erdő zugni kezdett tőle. Ettől megrázkodtam, és azt mondtam magamban. Hát jó, majd építünk másikat. Azzal fölkeltem a földről, kikerültem a ház fekete romjait, és megindultam át a hegyen Fileházára. Ahogy ma visszagondolok rá, különösnek tűnik. De egy pillanatig sem gondoltam arra, hogy Anikót esetleg nem lelem ott Fileházán az öregeknél. Olyan természetes volt, hogy ha nincs a Belcsújban, akkor csak Fileházán lehet, és még azt gondoltam magamban, milyen okosan tette Anikó, hogy átment a gyerekkel a szüleihez. Nem, igazán nem lehetett még gondolni sem arra, hogy máshova is mehet a Belcsújból egy asszony a gyerekével, az én asszonyom az én gyerekemmel. Egész úton arra gondoltam, hogy ezzel az őszön már nem tudom fölépíteni az új házat, majd tavasszal. A tél beállta előtt még ledönthetem a fákat, talán egy részüket ki is faraghatom. Addig Anikós a gyerek el lehetnek Fileházán is, aztán majd elválik, hogy a vödörséggel mi lesz. Talán maradhatok. Legalább erdőpásztornak a községnél, mint apám. S ha nem, hát nem. Majd égetem újra a szenet, mint régen, s a puskámat bent tartom egy faluduban. Andriska valószínűleg román iskolába jár majd, mint annak idején én jártam, s rá is azt javálják, hogy kutya magyar. Ezeken gondolkoztam, amíg átmentem a hegyen, s aláereszkedtem Fileházára. A hajnal derengeni kezdett, mikor a faluba leértem. Köd lapult a házak között, de a kutyák aludtak mind, s ember sem mozdult még. Mikor apósomék háza elé értem, a kapu fölött csupaszkodó borzas akácfán megmozdult egy varjú. Nem szólt, csak elszállt, és a szárnyai nehéz susogással verték a ködöt. Az akácfáról vízcseppek hulltak alá, amikor beléptem a kapun. Már az udvar közepén voltam, mikor a kutya a félszer alatt ugatni kezdett. Hiába pattintottam neki, nem ismert meg. Csak ugatott, rémülten és borzadva, mint az olyan kutya, amelyik halált szagol, vagy kísértetet lát. Idegen neki a katonaruhám, gondoltam. Fölléptem a tornácra, és letöröltem a bakancsaimat. És arra gondoltam, hogy miképpen fog Anikó fölriadni az ágyból, fölriadni és a nyakamba borulni, és éreztem már orromban a hajnali asszonytest jó meleg ágyszagát. A kutya még mindig ugatott, és akkor, mielőtt a kezemet kinyújtottam volna, az ajtó megmozdult magától, és lassan, félénken kinyílt. És az ajtóban ott állt apósom, ingben és gatyában, ahogy az ágyból kikelt. Adjon Isten,
köszöntem rá vidáman. De ő nem felelt, csak nézett. És iszonyúan sovány volt, ahogy ott állt, sovány és öreg. Anikó alszik még? Apósom nem felelt, csak egy tétova furcsa mozdulatot tett a kezével, egy rettenetes, szánalmas mozdulatot. Aztán rekedten és halkan mondta. Gyere, ha már itt vagy, gyere be! És megindult előttem, és én mentem utána. Be a sötét házba. De nem éreztem a lábaimat, nem éreztem a mozdulataimat, nem éreztem semmit. A ház sötét volt és hideg. És tudtam, hogy Anikó nincsen benne. Nem tudom, más is érezte már ezt. Az ember alól egyszerre csak kiesik a világ. Az egész világ a maga hegyeivel és templomaival, a maga szokásaival, a maga rendjével, a maga törvényeivel. Az emberek, a vágyak, az örömök, az aggodalmak, mindenki esik. És csak az ember marad egyedül. Egyedül. Mint egy vadállat a sziklán, amelyiken semmi sincs, se fű, se bokor, se moha, csak áll magában, s körülötte köd, s a köd alatt félelmetes és fekete szakadékok. És az ember áll rajta egyedül. Magányos sziklán egy magányos vadállat, akit már nem érdekel semmi, ami ezután következik. Hogy van-e mit enni, vagy nincsen mit enni, hogy van-e, hol meghúzódjék az eső elől, vagy nincs hol meghúzódjék, hogy üldözik-e, vagy már nem üldözik, mindegy. Az ember alól kiesik a világ, és az ember áll egyedül, és csak áll, és olyan, mintha hirtelen elfújták volna egy gyertyát, ami az egész világnak addig a percig értelmet adott. És az ember áll a sötétben, a vaksötétben, és nincs sehol semmi, és nincsen értelme többé semminek. Úgy álltam ott, mikor apósom elmondta a dolgot Anikóval. Apósom ült az ágy szélén, és én álltam. És a másik ágyban anyósom sírdogált csöndesen. Nem láttam a fejét, mert a dunyha alatt volt, csak a sírdogálását hallottam és a sóhajtásait. Álltam a szoba közepén, és a szobában hideg volt és homály. És apósom ült az ágy szélére, csontos sovány lába kilógott a gatyaszárból, feje előre billent, és a nyaka vékony volt és öreg, és mondta. És a hangja olyan volt, mintha nagyon messziről beszélt volna, vagy nagyon mélyről, és a szavai szakadozottak voltak, és nehéz köd ült közöttünk, mint a sziklák között a havasban ősszel. És ahogy úgy elmondta az egészet, olyan egyszerű volt és olyan természetes, hogy szinte csodálkozni lehetett volna azon, ha nem úgy történik minden. De én nem csodálkoztam, nem is szörnyűködtem, nem sírtam és nem vertem a fejemet a falba, és nem átkozódtam. Még csak az öklöm sem szorult össze, és a fogaim se csikordultak meg. Csak álltam, és hallgattam az apósom szavait, és szinte nem is figyeltem már a szavakra. Apósom pedig ült az ágy szélén, csupasz sovány lábai elé nézett a repett teszkapadlóra, és mondta. Valami 40-en lehettek, azt mondják, toprongyosak és gonosz arcúak, mint az emberré lett ördögök. Mikor másnap odaértem, még füstölögtek a gerendák. Hogy miképpen leltem meg őket, azt jobb, ha csak én tudom. Te ne kérdezd, jobb. Gödröt ástam nekik, és beletettem őket a gödörbe. Egyedül voltam, és jobb volt az úgy, hogy egyedül voltam. A sírjukra keresztet tettem, jelnek, hogy megtalálhast, ha hazaértél, látom. Gondoltam, nem térsz haza te sem, és talán jobb lett volna úgy, neked is. De hazatértél. És én most elmondottam neked, amit el kellett mondanom. Többet te ne kérdezz, mert jobb, ha nem kell feleljek arra, amit kérdeznél. Hát így. És akik még azt mondják, hogy ez háború, azoknak mondd azt, hogy ez a világ vége. Ennyit mondott el apósom, ott a félsötét szobában az ágyon ülve. És én nem kérdeztem többet, és ő nem kellett feleljen. Aztán kimentem a házból, és az ajtót betettem magam mögött. Úgy tettem be, mint aki sötétben maradt, és betesz maga mögött egy ajtót. Az első ember, akinek továbbadtam apósom üzenetét a világ végéről, Durdukás volt, az öreg. Nem tudom, mennyi idő telt el közben. 1 nap, 2 nap, több. Arra eszméltem föl, hogy ott ülök a belcsújban, frissen ásott földön, egy vékony kis fakereszt mellett, és éhes vagyok.
Fájni kezdett a gyomrom az éhségtől, és éreztem, hogy arcomon a bőr szárad rá a csontjaimra. Körülnéztem, és megláttam azt a rút fekete halmot a tisztás közepén. Szél kavarta a halom tetején a pernyét, és a szél süvöltött. A szürke égből hideg cseppek hullottak, és rettenetesen józan volt minden, és élő. Csak az a fekete halom nem élt, és a frissen ásott föld, amin ültem. És éhes voltam. Végigkotortam üres zsebeimet valami ennivaló után. Ázott volt a ruhám. Aztán arra gondoltam, hogy valami vadat kellene szerezni, de nem volt puskám. Számba vettem, hogy kihez mehetnék, de csak Julika jutott az eszembe. Akkor fölkeltem, és elindultam le a faluba. Most sem tudom, hogy délelőtt volt-e, vagy délután. Az ég szürke volt, és hideg cseppekben esett az eső. Szélrohamok rázták a fákat, és a fák vacogtak, mint én. A falu üres volt. Csak egy vénasszonnyal találkoztam az utcán, de az rám se nézett. A hátsó ajtón nyitottam be Durdukásékhoz, a konyha felől. Julika a kemencénél állt, az ajtónyílásra felén fordult. Szemei vörösek voltak, és az arca nagyon fehér. Amikor megismert, elsikoltotta magát, és hozzám szaladt. Átölelte a nyakamat, és sírni kezdett. Meg kellett támasztam a lábaimat, hogy el ne essek, olyan gyönge voltam. Jaj, zokogta Julika a vállamon, jaj, jaj. Sokáig álltunk úgy a konyha közepén, aztán Julika lassan levált rólam, és megtörülte szemeit a könytényével. Bár maradtam volna ott fönt nálatok, szipogta. Bár sohasem jöttem volna ide. Nem férfi ez, nem ember, hogy meg tudná védeni a feleségét. Adj ennem, szóltam rá, és leültem a padra. Julika rám nézett. Honnan jössz? Adj ennem. Nem kérdezett többet, hanem serényen megterítette az asztalt, kenyeret tett elém és szalonnát, és valami maradék levest. Amíg ettem, ott állt a kemence mellett, és nézett. Csak nézett, és az arca ilyet volt és fehér. Mikor bevégeztem az evést, megkérdezte. Annikónál nem voltál még? Tőle jövök, feleltem, de a hang, amelyik a szavakat kimondta, nem az én hangom volt. Baj van vele? Már nincs. Akit betettek a föld alá, azzal már nincs baj. Egy pillanatig rám merett, aztán elfordult a kemence felé, és hallottam, hogy sír. Később kiment a konyhából. Mikor az öreg Durdukás bejött, én még mindig az asztalnál ültem, és az üres tányért néztem. Durdukás megállt előttem. Hallom, hogy a feleséged... Ránéztem az öreg Durdukásra. Az az én dolgom, és nem a magáé, mondottam neki, és éreztem, hogy összeszorul az öklem a fájdalomtól, és a körmeim a tenyerembe vésődnek. Az öreg megcsóválta a fejét, morgott valamit, aztán egy széket vett, és odaült ő is az asztalhoz. Bort hozzá, szólt oda Julikának, aki az ajtóból nézett minket. Jó erős bora volt. Az első poharat némán ittuk ki. Másodikra ezt mondta az öreg. Adjon hát az Isten békés nyugodalmat annak, aki... Felhajtottuk a bort. A harmadik pohár után elkezdett beszélni arról, hogy a háború mennyi bajt csinál. És akkor megmondottam neki, hogy ez nem háború, hanem a világ vége. Az öreg Durdukás fölkapta rá a fejét, és furcsán nézett. Arca tüzelt már a bortól. Hát a magyar világnak vége, az egyszer biztos, mondotta, és csúnyán nevetett hozzá. De a románoké csak most kezdődik. Aztán beszélni kezdett arról, hogy minden bajnak a magyarok az okai, mert nem fértek a bőrükbe, s hogy a háborút is a magyarok csinálták, és minden rosszat a magyarok csináltak, de most már vége van ennek. Ezentúl rend lesz és igazság. Újra a románok az urak, és elmondotta azt is, hogy a fia éppen bent van, Vásárhelyt, az orosz kommendatúrán, mert ő lesz ezentúl a jegyző a körzetben. Hallgattam az öreg Durdukást, ahogy mindezeket elmesélte. És néztem ráncos vörös arcát, odvas fekete fogait, ahogy nagyokat röhögött, és arra gondoltam, hogy ha most ezt az embert agyonütöm, akkor Julika is elveszti maga fölül a födelet. Kiittam a boromat, és fölállottam. És a zászlóval? Kérdeztem. Mi lett a zászlóval, amit 4 esztendővel ezelőtt kiakasztott a házára? Átföstötte talán?
Durdukás megcsapkodta a térdeit és röhögött. Csorba szájában otrombán meredeztek az odvas fogak. A zászló, fiam, az politika. Az okos ember mindig azoknak a zászlóját tűzi ki, akik a hatalmat viselik. A zászló mögött aztán dolgozik az ember, ahogy a haszon kívánja. Odajöttem Julikához. Köszönöm az ételt, mondottam neki, Isten áldjon meg. Hová mégy? kérdezte Julika ijedten. Nem tudom, de majd lesz velem is valahogy. Durdukás odalépett mögém, megveregette a hátamat. Persze, persze, mondotta. Ne félj semmit, mi jó emberek vagyunk azért. De legelőször is ezt a ruhát le kell venned, mert akit katonaruhában meglátnak, azt elviszik hadifogságba. Bement a szobába, és kihozott egy rendviselt ruhát. Vedd majd ezt magadra. Aztán egy időre tűnj el az erdőben, hogy ne lássanak itt. Majd meglátjuk, mit kezdhetünk veled. Julika összecsomagolta batyuba a ruhákat, s ennivalót is tett a ruhák mellé. Én meg odaálltam Durdukás elé. Ide hallgasson, mondottam. Én nem akarok haraggal elmenni innen, mert maga jót tett velem nem egyszer. De azért meg kell mondjam magának, hogy aki úgy cselekszik, mint maga, hogy egyszer magyarnak mondja magát, egyszer románnak, az én előttem nem igazi ember. Nem haragudott meg, hanem nevetni kezdett. Az lehet, felelte, de okos ember. Kaptam még tőle egy fűrészt, meg egy baltát, Julika ellátott élelemmel, s én visszamentem az erdőbe. Nem mertem a belcsújba menni, féltem a belcsújtól. Csak éppen átmentem a Maros hídon, s fölvágtam a korbújnak. A korbúj egyik alsó üverében tüzet gyújtottam magamnak. Aztán leültem a tűz mellé, és gondolkozni kezdtem. Rendre este lett, és az eső is elállt. Egész éjszaka ott virrasztottam a tűz mellett. Csodálatosan el tudja rendezni az ember magában az élet ütéseit, úgy egyedül a tűz mellett éjszaka. Sok minden megfordult a fejemben, és sok mindent végig gondoltam azon az éjszakán. Gondolkoztam azon is, tudom, hogy vajon miképp indul el egy ilyen háború. Ki az, aki elkezdi? És vajon, aki azt így kimondja, van-e annak is háza, és felesége, és gyermeke? És arra is gondoltam, emlékszem, hogy lám valahol messzire ismeretlen úriemberek megindították ezt a háborút. Nem ismertek engem, nem is tudhatták, hogy a világon vagyok, és így nem is akarhattak semmi rosszat nekem. És mégis eltaposták az életemet úgy, mint ahogy egy földön mászó hernyót tapos el az ember, akit nem is lát, akiről semmit sem tud, csak éppen véletlenül a lába alá került. Én véletlenül ezeknek az uraknak a lábok elé kerültem, és eltapostak. Anikót, Andriskát, a házat, mindent. De vajon az Isten, ha van ilyen, mit cselekszik erre ezekkel az ismeretlen úri emberekkel? Mi az igazság? Hibásak ők és felelősek az én életemért Isten előtt, vagy nem? Van-e hasznuk nekik abból, hogy engem eltapostak? Vagy csak úgy vannak velem, mint én, amikor eltaposok járás közben egy férget, és tovább megyek, és nem is tudok arról, hogy egy életet eltapostam, és semmi nem történik velem ezért. De vajon valóban nem történik-e semmi velem ezért? Vagy ez is, mint most, ami most történik, sok ilyen eltaposásomért a fizetség? Ilyeneken gondolkoztam ott a tűz mellett éjszaka. Reggel aztán fogtam a fűrészt meg a baltát, és összetákoltam egy kalibát magamnak. Délre elkészültem vele. Akkor lementem Ilvára, hogy beszéljek a malmossal a szén miatt, amit égetni akartam. Úgy csináltam, hogy sötét legyen már, mire emberlakta helyre érkezem. Az úton találkoztam ugyan néhány emberrel, de nem törődtek velem. Bent Ilván a kocsma előtt csoport sötétedett, és hallottam, hogy beszéltek. Románok voltak, folytott szavakat hallottam. Hagyjanak nekünk békét az oroszok, mondotta valaki indulatosan. Ez a mi dolgunk, s nem az övék. Megmondta Maniú régen, hogy ki kell írtani őket egy szálig, s akkor nem lesz több baj velük. Valaki a csoportból észrevett. Ki vagy? Szólt oda felém románul. Tovább akartam menni, de néhány ember megmozdult, és elállták az utamat. Ki vagy? Egy ember, feleltem nekik románul. Román? Kérdezte valaki, és szorosan mellém lépett. Bevallom, egy pillanatig haboztam a felelettel, de aztán elresteltem magamat, és kivágtam talán dőfösségemben is, mint kellett volna. Nem. Tovább akartam menni, de az előttem álló elkapta a zekémet. Kérkedsz? Morogta az arcomba.
és egyszerre valamennyien körém gyűltek. Bitang magyar, üssétek le, ordította valaki hátul. Nem tudom, ki kezdte el, én-e vagy ők, de egyszerre csak verekedtünk. Kaptam néhány ütést, és aztán csak kezemben volt a bicskám, és döftem vele. Valaki fölordított. Hátulról fejbevágtak, s ettől még jobban megvadultam. Csak szúrtam vadul magam köré a bicskával. Néhányan üvölteni kezdtek. Gyertek, testvérek, ölik a románokat! A bicskázó dühön keresztül is megéreztem a veszedelmet. Félrelögtem néhány embert, és szaladni kezdtem. Hallottam magam mögött a kiáltásokat és a futólábak dobogását. Keresztülugrottam egy kerítésen, aztán egy másikon. Üssétek agyon a magyarokat! Üvöltötték megvadult torkok, és én futottam, kezemben a bicskával. Egy réten szaladtam keresztül, és a réten túl már erdő volt. Az üldözők elmaradtak. Csak lárma és kiabálás hallatszott a faluból. Később egy házfedele kigyúlt. Valaki jajgatott. Kutyák ugattak, és asszonyok sikoltoztak. A tűz megvilágította vörösen a falu fölött a ködöt. Én akkor már ott liegtem a gerincen, s haladtam át a mi falunk felé. Fejem sajgott az ütésektől, és a fogaim megcsikordultak. Kezemben ott szorongattam még mindig a bicskát. Éjszaka volt már, mikor Julikáiknál bekopogtam a konyha ablakán. Bent égett a lámpa. A sógor nyitott ajtót. Megörventem neki, mert azóta nem láttam, hogy a kicsi csizmát hoztuk, s azóta egy esztendő telt el éppen. De ő nem örvendett, hanem bizalmatlanul mért végig. Te mit kóvályogsz ilyenkor? Kérdezte. Nem mondotta apám, hogy nem mutatkozz? Ölik írván a magyarokat, feleltem neki. A sógor hátrafordult, és az apjára nézett. Öreg durdukás az asztalnál ült, Julika a kemencénél. Elég baj, de mit csináljunk? Mondotta az öreg, és megvonta a vállát. Belőlem kiszakadt a keserűség. Pedig... Az öreg a szavamba vágott. Csak ne dicsekedjetek! Elég disznóságot csináltatok ti is. Éreztem, hogy elsápadok a haragtól. A sógoromhoz fordultam. Ha te vagy a jegyző... A sógor bosszusan legyintett, és leült az asztalhoz. Nem én lettem a jegyző. Hiába protegáltak a mi katonáink. Egy magyar tettek meg jegyzőnek az oroszok, egy kommunistát, aki még csak nem is idevaló. Leültem én is, pedig nem kínált üléssel senki. Néztem a sógort, aki valamikor a barátom volt, és eszembe jutott, hogy ott ültünk együtt a belcsői kaliba előtt azon a reggelen, és én vigasztaltam őt, hogy nem lesz semmi baj. És eszembe jutott a lakodalom, ahol ott ült az asztalfőn a magyar jegyző, s mellette a magyar csendőrőrmester, s az öreg durdukás mondta a lelkes nagy pohárköszöntőket az 1000 éves szép Magyarországra. És sok minden eszembe jutott még, amíg a sógor mondta. 18 románt halálra ítéltek a muszkák, mert a Nyárád mentén rámentek a magyarok házaira. Sokakat börtönbe csuktak. Egy román ezredet megtizedeltek, azt, amelyik fölgyújtotta a barótot. Gavril Oltaneut Szászrégenből, a nagy vadászt, aki baltával fejeztette csíkban a székelyeket, 10 évre elítélték. Hát mi közük az oroszoknak ahhoz, hogy miképpen csinálunk rendet a saját udvarunkon? Mi közük hozzá? Majd meglátják, mi lesz, ha megdövezték a magyarok szarvát. A magyarok mind kommunisták lettek, az a baj, dünnyögte öreg durdukás, és megvetően köpött a padlóra. De melegük lesz majd, ha kimennek az oroszok innen, az biztos. Julika megkínált étellel, de beszélni nem mert velem. Szemei vörösek voltak a sírástól. Nem maradtam sokáig. Amikor elköszöntem, a sógor felén fordult, és azt mondta. Hallottam, mi történt ott nálad. A Hévízi Kovács vezette oda a muszkákat a hegyen át. Az is magyar. Felkaptam a fejemet. Biztos vagy benne, hogy a Hévízi Kovács volt? Biztos, hát, ő maga dicsekszik vele, hogy ott vezette át a muszkákat. Hévízről Szászrégemmel alá. Ilyesmikkel szerzett érdemeket a fajtád, látod, s ezért védik őket úgy az oroszok, hogy még a hajuk szálát sem szabad meggörbíteni. Most aztán elmehetsz a magyar testvéredhez, oda Hévízre, aki a feleségedet megölette, és beállhatsz melléje kommunistának te is. Sokat gondolkoztam később azon, hogy milyen képet vágott volna durdukás sógor, ha megmondom neki, hogy valóban oda megyek ahhoz a Kovácshoz Hévízre. Mert oda mentem. Miután becsaptam a durdukásék konyhaajtaját, hogy csattant, mint egy pisztolylövés, egyenesen Hévíznek fordultam. És mentem. Egész éjszaka mentem. Hajnalra megérkeztem Hévízre, a Kovácshoz. Ködült a falun, mikor a háza elé értem.
A ház előtt egy diófa állt, és a diófának hullottak a levelei. A kutya megugatott. Hozzávágtam egy heverő karót. A ház ajtaja zárva volt még. Berúgtam. Berúgtam a következő ajtót is. Hé, kelj föl, Kovács! Ordítottam be a szobába, és olyan volt a fejem, mintha pálinkát ittam volna sokat. A Kovács felült az ágyán, és álmosan bámult rám. A másik ágyban megmozdult egy borzas asszony és 2 apró gyerek. Mi van? Kérdezte a Kovács. Öltöz föl és gyere ki az udvarra. Ki vagy te? Egy ember. A Kovács magára kapta a ruháit, és kijött velem. Nagy darab, csontos ember volt, sovány és szürkebőrű, mint a kovácsok általában. A tornác lépcsője alatt egy nyers bükkfarönk hevert, arra leültettem a Kovácsot, és én is odaültem melléje. Ide figyelj, Kovács, mondottam neki. Valamit elmesélek neked, hogy tudj róla, mielőtt meghalsz. A Kovács pislogott, és látszott az arcán, hogy nem érti, mit akarok tőle. Én pedig elkezdtem mondani. Azzal kezdtem, amikor még bolytár voltam a Komárnyikon, és megismertem Anikót. Aztán elmondtam neki a cibát, a belcsújt, a házat, Andriskát, a kicsi csizmát, mindent. Lassan szőtem a szót, és közben bennem is élni kezdett újra minden, ami volt. És mintha mindaz ott lett volna valahol a levegőben akkor, amíg mondtam, valahol egészen közel, mintha csak a kezemet kellett volna kinyújtanom utána. És ahogy mindezt elmondtam, olyan volt, mint egy búcsúzás, ami megfeküdte eddig a lelkemet, és amit ott a farönkön ülve a Kovács ház előtt elrendeztem magamban. A Kovács hallgatta szótlanul, és közben megvíratt a reggel. A ház ajtaja kinyílt, és kijött a borzas kicsi asszony, és átment a pajtába. Aztán hallani lehetett, ahogy fejtni kezdte a tehenet. Majd újra visszatért a sajtárral, és amíg átment a házhoz, aggodalmasan felénk pislogott. És én még mindig mondtam, és a Kovács még mindig hallgatta figyelmesen. Elmondtam, milyen színű volt az Anikó haja, ha rásütött a nap, és milyen volt a szeme, és milyen volt a kacagása. Hogy milyen volt, amikor kicsi Andris először emelte föl a kezét, hogy megfogjon vele valamit. Milyen volt, amikor először húztuk a lábára a csizmát, és először fújt bele a furujámba. A köd rendre eloszlott a fejünk fölött, és kinyílt az ég kékje. A diófa levelei hullottak, aztán a nap végig söpörte az udvart, és valahol varjak károgtak. Mikor befejeztem a mondanivalómat, egy ideig szótlanul ültünk a farönkön. Aztán a Kovács rekedten megkérdezte. És miért kellett nekem tudnom ezeket? Mert te voltál az, aki megölted Anikót, feleltem neki. Anikót, s a fiamat. A Kovács rám merett, a szája is kinyílt. Én? Hebegte, én? Te, mert te vezetted arra az orosz katonákat, és én most azért jöttem. Ebben a pillanatban megnyílt a ház ajtaja, és egy kicsi leányka jött ki rajta, olyan 4 éves forma kicsike leány. Kezében egy cuprot tartott ügyelve, és egyenesen odahozta hozzánk. A csuporban tej volt. Édesanyám kíván egészséget hozzá, csipogta a leányka, és markomba adta a csuprot a frissen fejt habos tejjel. Ott volt a kezemben a csupor, és a kislány szelíd kék szeme egy pillanatig a szemembe mélyedt. És én nem fejeztem be azt, amit elkezdtem. Aztán megittam a tejet, és a csuprot visszaadtam a leánykának. És akkor elkezdett beszélni a Kovács. Halkan és rekedten, de a hangjában biztonság volt és meggyőződés. Sajnos, mondta, sok minden történt, ami nem kellett volna történjék, és sok minden történik még ma is. De nincsen szülés fájdalom nélkül, és nincsen feltámadás nagypéntek nélkül. És itt most egy új világ van születőben, mondotta a Kovács, és a szegény emberek igazsága van feltámadóban. Úgy kell venni ezt a sok szörnyűséget, mint egy adót, amit fizetni kell azért, hogy a szegény emberek paradicsoma elkövetkezzék a földön. És vajon elkövetkezik-e igazán? Kérdeztem tőle. Igen, felelte határozottan a Kovács, ez biztos. A kommunizmus a világ békességét akarja, és a szegény ember boldogulását. A kommunizmusban mindenki egyenlő, és mindenki annyit ér, amennyit dolgozik. A kommunizmus... Nyilván ma éjszaka magyarokat öltek, szóltam bele a szavába. A Kovács sóhajtott. Nagypéntek nélkül nincs föltámadás. Ez szomorú, de így van. És ami a feleségedet és a kicsi fiadat illeti, ne hidd, hogy én valamit is. Én ott sem voltam, nem is hallottam róla. Én fönt a plájon vezettem keresztül őket, és ha tudtam volna, hogy ebből valakire szörnyűséges baj származik,
Én csak azt akartam, hogy a háborúnak hamarabb vége legyen, és kevesebb vér folyjon. Még beszélt, de én már nem figyeltem oda. Arra gondoltam, hogy milyen különös az élet. Mindenki tesz valamit, ezer minden történik, és mégsem hibás soha senki. Később kijött az asszony, és megállt a tornácon. Gyűjjenek frustúkodni, szólt oda nekünk. A kovács megmozdult, én is felálltam. Hát akkor adjon Isten minden jót, mondottam, és kezet nyújtottam neki. Gyere, egyél velünk! Most nem lehet, feleltem, most nem. Aztán mentem. A kovács ott állt az udvaron, és szomorúan nézett utánam. Így volt ez. És most, ha visszagondolok rá, azt kell mondjam, így lehetne valahogy eligazítani a háborúk dolgát is. Mert lám, nekem azt mondták, a Hévízi Kovács vezette Belcsújba az oroszokat, akik Anikót megölték. És én azzal mentem át Hévízre, hogy megölöm érte a Kovácsot. Vajon, ha minden ember, aki meg akarja ölni a másikat, előbb leülne vele egy farönkre, és beszélne vele egy órát, úgy, mint én, vajon, ha azok, akik a háborúkat csinálják, elmennének előbb egymáshoz, és elmondanák egymásnak mindent, ami az eszükbe jut, ami fáj bennük, és amit a jövendőről gondolnak. Talán háborúk nélkül is meg lehetne oldani az emberek és országok dolgait, mint ahogy én is háború nélkül elintéztem magammal és a Kováccsal, de elsősorban mégis magammal ezt az én szörnyűséges nagy dolgomat azon a napon. Az erdőkön át haladtam hazafelé. Talán éppen azon a csapáson, amelyeken a Kovács vezette át az oroszokat. Hazafelé. Milyen furcsa szó ez. Egy kaliba várt csak reám a korbújban, más semmi. Senki. Csak egy rossz kaliba, egy fűrész és egy balta. És egy élet, amit vinni kellett tovább, mert a testem enni kért, vackot követelt magának, és nem törődött azzal, hogy a szemem üresnek látta a világot, és belül magamban úgy éreztem, hogy az élet régen befejeződött. Délután volt, mikor a nyágrai írtás tetejéről alánéztem Ilvára. Sok ház füstölgött még. Gépburrogás hallatszott a faluból, és néha egy-egy lövés dördült. Mikor sötétedni kezdett, lehúzottam a maroshoz, hogy megtudjam, mi történik oda át. Az égerek alatt átláboltam a vizen, éppen a malommal egy irányban. A malom némán állt és sötéten, csak a mellette levő kis épület ablakánál sugárzott valami fény. A faluban akkor már csönd volt, csak egy-egy kutya vonyított a leégett házak körül. Az őrményt, aki a malom volt, ismertem jól az előttről. Szenet adtunk el régebben neki, s a szén dolgában akartam szólani vele most is. Odalopoztam hát a kis házhoz, s benéztem az ablakon. Az őrmény egyedül ült a szobájában az asztal mellett. Előtte kis mérleg. Úgy látszott, gabona szemeket méreget. Az ajtó felé kerültem, s megkocogtattam. Tessék, hallatszódott belülről a őrmény mély hangja. Beléptem az ajtón. Adjon Isten minden jót! Ránk fér, felelte az őrmény az asztal mellől, és kíváncsian nézett rám. Nem tudom, ki vagy és mit akarsz, de aki ma még kopog az ajtón, az mind szívesen látott vendég. Ülj le! Leültem a padra. Mert látod, folytatta az őrmény, ma nem szoktak kopogni az emberek, hanem egyszerűen csak berúgják az ajtót, és adjon Isten helyett egészen másképpen kezdik. Arra kellett gondoljak, hogy én is csak úgy berúgtam az ajtót, és én sem adjon Istennel kezdtem, amikor bementem a Hévízi Kovácshoz. Hallgattunk egy darabig, és közben az őrmény egyre engem nézett. Mintha láttalak volna már valahol, mondotta végül is, csak nem tudom, hogy hol. Szenet szállítottunk magának valamikor, feleltem, az öcsémmel. Aztán vadőr lettem a Belcsújban. Tudom már, bólintott kopasz fejével a malmos. Ti voltatok azok, akik ott fönnéltek valahol a hegyen. Csudarossz szenetek volt, de megvettem, mert sajnáltalak benneteket, tudom már. Most jobbat csinálnék, mondottam halkan, és kissé szégyenkezve, mert igaza volt neki, a szenünk nem volt valami jó akkoriban. Ha kellene, még szén. Az őrmény sóhajtott, és elgondolkozva vájkált a búzaszemekben, melyek kis apró zacskóba gyűlve a mérleg körül állottak. Tudod, kezdte, így volt ez. Először jöttek az oroszok, és végigdúlták a falut. Mindegy, hogy szegény volt-e, vagy gazdag, magyar vagy román. Végigdúltak azok minden házat és minden pajtát, és elvitték, ami megtetszett nekik. Aztán jöttek a románok, és azok már csak a magyarokat dúlták végig. Vertek, gyilkoltak, meggyötörték az asszonyokat, és elmentek ők is. Aztán egy darabig nem történt semmi. A románok folytatni akarják ott,
akarták ott, ahol 4 évvel ezelőtt abba hagyták. De aztán megtudták, hogy ott már nem lehet folytatni, és ettől újra megvadultak. Tegnap este rámentek a magyarok házaira, felgyújtották sok házat, és sok magyart megöltek. Rettenetes éjszaka volt ez a tegnapi. Elmentem a pópához, hogy csináljon valamit a népével, de a pópa csak a vállát vonogatta, és azt mondta, ő nem szólhat bele Isten rendelésébe. Ma aztán újra itt jártak az oroszok. Összefogdostak egy csomó románt, és sokat közülük nyomba nagyon lőttek. A többit elvitték. Aztán itt hagytak egy komisszárt 2 katonával, akik beköltöztek a pópához, leverték a szentképeket, és a pópát bezárták a pincébe. És a falu bírójának megtették Trandafírt, a tyúktolvaj cigányt onnan föntről, aki még soha életében becsületes dolgot nem csinált. Hát látod, nincs itt most szénre szükség, egyébre van szükség. Mire? Kérdeztem. Rendre, felelte az örmény, törvényre. Hogy akik bejöttek és fölkavarták ezt a szemetet, újra kimenjenek, és a szemét visszakerülhessen a régi helyére szemétnek. Hogy Trandafír újra tyúkokat lopjon, de ehhez szükséges, hogy béke legyen, és elszaporodjanak újra a tyúkok, és csendőrök is legyenek, akik vigyázzanak, hogy az ilyen Trandafírok csak annyi tyúkot lophassanak el, amennyit éppen kell nekik az élethez, ha már egyéb munkára nem valók. De mindez csak akkor lehetséges, ha kimennek azok, akik bejöttek, s akiket nem hívott meg senki. Hallgattam és néztem a padlót. Anikóra gondoltam és a házra, ami ott a belcsújban volt, és arra, hogy az élet úgysem sokat ér már nekem. Akár így lesz, akár úgy. Családod van-e? Kérdezte egy idő múlva az örmény. Volt. Rám nézett, de nem kérdezett többet. És én akkor elmondtam neki kérdezetlenül is mindent. Azon a napon másodszor mondtam el ezeket olyan embereknek, akik nem szólt közbe. Csak hallgatott figyelmesen, és mint ahogy megkönnyebbülést hozott, amikor először elmondottam, éppen úgy megkönnyebbültem most is, és éreztem, hogy ami még maradt bennem súlyos, keserű szikladarab, fekete és éles, a szavak rendre azt is elmosták, mint ahogy a megáradt zavaros víz elmossa a patakmeder kiálló köveit. Aztán elmondottam mindent, és utána hallgattunk. Az örmény ennivalót rakott elém az asztalra, és én ettem, mert éhes voltam nagyon. Hát igen, mondotta később az örmény, és sóhajtott. Sok-sok ilyesmi történt, és ezeken már nem lehet segíteni. Nem lehet segíteni rajtok sem jó akarattal, sem gonoszsággal, mert akik meghódtak, azokat föltámasztani nem lehet. De egyet még lehet talán csinálni. Micsodát? Egyet még lehet csinálni, ismételte az örmény, és elgondolkozva nézett engem. Még talán meg lehet menteni a becsületet és a jövendőt. Nem értettem a szavait, és az ujját is felemelte hozzá, kövér tömpe ujját, és úgy tartotta, mint aki nagy igazságot beszél. Ez a 2 egy, édesfiam, a becsület meg a jövendő, és ezt a 2 talán még meg lehet menteni. Megéri, hidd el, még annak is, akinek az életéből már semmije sem maradt. Mert nyugodtan aluszik legalább, aki meghalt. Néztem az örmény fölemelt ujját, és arra gondoltam, hogy bizony jó lenne, ha minél előbb meghalhatnék, és jól aludhatnék, és álmodhatnék Anikóról. Mit kellene tenni? Kérdeztem. Az örmény fölhúzta a szemöldökét. Még tart a háború, mondotta. És azt gondolja talán, nem gondolok semmit, vágott a szavamba, és megrázta hozzá a fejét. Mert látod, én nem értek semmit a háborúhoz, meg a politikához. Én csak a gabonához értek, a jó gabonához és a rossz gabonához. Ez itt rossz gabona, mondotta, és fölvett az asztalról egy zacskót, és megrázta az orrom előtt. Rossz, konkolyos, aszott szemű, nyomorult gabona. Ebből se jó liszt, se jó vetés nem lesz sohasem. Már most, ha kiöntöm ezt ide a mérleg tányérjára, látod, úgy, ez nagyon sok szem, rengeteg sok szem, és félrebillenti a mérleget. De ha a túlsó serpenyőbe elkezdem önteni a tiszta búzát, eszni, ezt a szép, tiszta, becsületes búzát, akkor lassan elkezd a mérleg nyelve visszafelé, látod? A jó búza lassan legyőzi a rosszat. Már egyensúlyban áll a 2, látod? És most figyelj ide! Most csak egyetlen egy búzaszem kell, egyetlen egy. Ezni, amit itt a 2 ujjam között látsz. Ezt most beteszem a többi közé. Így né, látod? Látod a mérleg nyelvét? Ez az egy búzaszem elég volt,
hogy az egyetlen egy búzaszem, és a jó győzött a rossz fölött. Hát én csak ennyit tudok mondani, mert én csak ehhez értek, fiam. Sokáig maradtam azon az éjszakán az örménnyel. Amikor a malmot elhagytam, közel volt már a hajnal. Átláboltam a maroson. Vállamon élelemmel tömött átalvető volt, zsebemben pénz, és bennem egy különös érzés. Hát, ha éppen én vagyok az a búzaszem, amelyikről az örmény beszélt. Nem búcsúztam el senkitől és semmitől. Csak megindultam az erdőkön át nyugatnak, amerre az ágyukat hallottam szólani utoljára. Erdőkön keresztül, mindig csak erdőkön keresztül. A völgyeket éjszakánként kereszteztem csak, hogy útjába ne kerüljek senkinek. 2 hétig vándoroltam így. Emberekkel találkoztam az erdők között, akik úgy csellengtek, mint a gazdátlan kutyák. Nem volt többé se otthonuk, se családjuk, sem istenük, sem semmiük. Történeteket hallottam tőlük, amik semmivel sem voltak könnyebbek, mint az enyém, sőt, talán súlyosabbak is voltak, mert azok az emberek, akik elmondották, szemükkel látták mindazt, amit én csak elképzelni tudtam. Ez alatt a 2 hét alatt megértettem a maga teljességében, hogy az örménynek igaza volt. Az ország földjéről eltávozott a törvény és a rend, a szemét kerekedett fölül, és a trandafirok tartották kezükben a fegyvert. És arra kellett gondolnom, hogy ha van Isten még az égben, akkor ki kell terelje erről a földről azokat, akik bejöttek, hogy a szemét újra visszakerülhessen a szemétdombra, s a rend és a törvény elfoglalhassa a maga helyét. Csak hogy az Isten ezt egymagában bizonyára nem viheti véghez, mint ahogy az üres serpenyő sem húzza le a konkolyt meg az ocsút. Ehhez búzaszemek kellenek az Isten serpenyőjébe, minél több búzaszem, mondottam magamban, és mentem, éhesen és rongyosan, idegen hegyeken és idegen völgyeken keresztül nyugatnak. Aztán elmaradtak a hegyek, és tudtam, hogy Erdély, az én hazám, ott véget ért. De már akkor hallottam az ágyukat, s 2 napra rá egy ködös, sötét novemberi éjszakán átúztam egy nagy, dagadtvízű folyón, s túl magyarokat találtam, akiknek még fegyver volt a kezükben.